Sziasztok, Kati Béla vagyok, és itt vagyunk most a 13. kerületben, Mekka Gymben, a Béke utcán, és a mai témánk pedig a biceps edzés lesz. A biceps anatómiáról első körben annyit kell tudnotok, hogy ez egy kétfejű izom, és igazából mindenki együzületes mozgással rendelkező izomnak gondolja, hogy a karhajlítás végzi, de valójában nagyon sok más funkciója is van. Ugyanis a biceps külső feje az a lapocka felső részén tapad, magyarul nem csak a karhajlításban vesz részt, hanem magában a kar előre mozgatásában is, illetve fixálja be a vállizolati árokba magát a felkarcsontot. Tehát például, hogyha valakinek volt már olyan sérülés, hogy leszakadt a biceps hosszú feje, és levarták a felkarcsontra a bicepszet, tehát nem hidalja át a vállizolati árkot maga a bicepsznek a szalagja, akkor bizony észreveszi a különbséget, ugyanis, hogyha nincs meg ez a kétizületes mozgásban való funkciója, mert levarták a felső, a standard műtét egyébként ez, a felkarcsont felső részéről a bicepszet, akkor észreveszi, hogy fekvenyomásban instabilabb a vállizület, ugyanis nem húzza be a biceps felső része a vállizolati árakba, tehát ebben részt vesz, illetve amikor bicepszezel, akkor a végén, amikor felhúztad a súlyt, akkor nehezebb sokkal ezt a mozgást csinálod. Az egészséges karodon részt vesz benne a biceps hosszú fej is, a biceps teljes behúzásában, még a nem egészséges karodon a vállizmok előső részével tudod csak ezt megcsinálni. Tehát, hogyha leszakad például a külső feje a bicepszednek, akkor funkciókiesés van. Ezt azért mondom el nektek, mert amikor bicepszezünk, akkor nem elég nagyon sok gyakorlatban, illetve nem elég legalább minimum egy gyakorlatban, nem csak magában a karhajlítást kell megcsinálnunk, hanem még rá is kell húznunk egy kicsit, fentebb kell húznunk, mert akkor történik csúcs összehúzódás a bicepszben valójában. Amit még tudnotok kell a biceps edzéséről, hogy nem csak a karhajlítás és akár a biceps hosszú fejnek még a vállizületben is van szerepe, hanem hogyha figyelitek a bicepszemet, akkor a biceps a kar forgatásában, az alkar forgatásában is részt vesz. Azért van az, hogy szoktunk javasolni a biceps edzésben olyan gyakorlatot, amiben forgatjuk a súlyzót, mert ezt a funkcióját is kihasználjuk a bicepsnek. Tehát látjátok, így tartom a karomat, tehát a biceps a alkar forgatásában is részt vesz. Tehát alapstruktúra az szokott lenne a gondolatmenetünkben, hogy a biceps karhajlító izom. Így van, csak hát akkor összefoglalom, van minimális egyéb funkció is, a biceps hosszú fej stabilizálja a vállizolati árakban a felkart, illetve a felfelé irányuló könyök felfelé irányuló mozgásban is részt vesz, plusz a alkar mozgatásában is részt vesz az izom.